És basz meg, hogy lehet így kiszámítani valamit? Abban a pillanatban visszaérkeztem pont a zene végére. Na, folyt. Atás, a kávé megcsinálva nagyon szexin. Na, kéne beszélnem ebben az éve torhasonmással, ne? Aki elfoglalta a szobámat. Nem ez zuhanyzó. Ez Drex szobája ez. Ez Gamoráé. Ez enyémé. Halló? Szeretném, hogy beengedni a szobámba, jó napot kívánok. Hey, Warlock. Hé, varázsló, nyisd ki. This is my room, you know. And that would be my cassette cover. You penned this pithy poetry? Frappáns vers. It's not poetry, it's music. Hard rock. It's supposed to have guitars and bass and drums. És elmagyarázzuk a csávok, mi az a rock. As is its scribe. Okay. What's your deal, man? What did I do to piss you off? Your lamentable leadership allowed the Madonna to leave when we needed her talents to travel to the telepathic realm. Mantis had good reason to stay behind. We just need to get Nikki and get the hell out so we can find her again. Tenuous tactics trust too much to fortune. Can you confidently convince me your meager measures may amply manage this mission? Az én szűkös micsodám? My meager what? Your meager metal. We stand against an adversary unlike any before, blinded by burning, hope-fueled hate. Magus, right, your evil twin. That's our adversary. Before such a blaze, still a stooge may steer, but your wide-eyed wonder is merely wit and moxie. You strut as an insecure cock, uncertain of his stature. Mindenbe is. Does that mean what I think it means? This audacity acts as stilts on sand as the tide thralls you in. Leading must be wrought off the fullness Hát elég furcsán beszél ez a figura, vagy a feliratszal. Mi volt a kérdés? No! No? I don't know what you want from me, man, but I'm not about to bend over because you throw up the entire extended thesaurus. I see. Így van. Antagonistic but appreciable argument. Seems you possess a spine after all. Your will may make up. Jó van, takarodj ki a szobámból, légy szíves, mert ez az én szobám, még most mondom még egyszer. Oké? That's good enough for me. Hát ez becsukta örökre ajtót. Na mindegy, akkor húzzunk a faszomba innen. So, how is he? Minden jó. Minden faszán van amúgy. amúgy. Talking to Suzanne Harris at the summer dance all over again. Ain't that the Hume girl you tried to impress with your yo-yo skills? Yo-yo? Yeah, and it went about as well as talking to Mr. Utazni mindig élvezet. What's a yo-yo? Gyerünk srácok, mindenki a helyére. Maximális sebesség és utazunk. És meg is érkeztünk. Ezek aztán a gyors utazások. I guess that explains why we ain't been able to reach Cosmo. If you don't answer, van egy bejövő hívásunk, jó napot kívánok! Na majd Drex beszél. Akkor jó lesz az, ha Drex fog kommunikálni most. Na, vegyük fel a hívást. Gyerünk, Drex, te vagy! My deceased wife and daughter are with me. Thank the matriarch for her gift. Drex még mindig játsza a szerepét, mint ugye ez történne, igen. May the promise be fulfilled. You are clear to land at the spaceport. Na, az engedélyt megkaptuk. Úgyhogy most mehetünk. Amúgy ez totál olyan ez a játék, mint ugye néznénk a filmet, csak ilyen hosszított verziója a filmnek. Több akcióval, meg mindennel. Mint hogyha egy film lenne amúgy. Raker rallies regiments while we wait whistling in the wings. Landing as fast as I can, Gold. What the flark? Great!
Az úgy kiugrott a hajóba, jó, azt a kurva. He's a man of action. Let's just hope that he can keep the church busy while we look for Nikki. Így van, ő lefoglalja egy házat, amiben megkeresünk Nikit, aki még mindig nem tudom, hogy a lány vagy nem. I am quite adept at deception. We're gonna need more than that to get to the continuum cortex and rescue Nikki. Ezek még itt nagy kérdések. Na olyan srácok, mindenki behalózott, vagy mi történik most? Itt a sötön. Na, van fejlesztési lehetőségünk most. Tüzelni sebes megdugod, ha életed 20, igen. Több életerőket dobnak el. Pajzsnövelés. Jó, ezt fogjuk megvenni, amivel régóta szemezek. Hogyha 25% alá megy életerőnk, akkor erős, akkor gyorsabban lőjünk. Így is van. Na, 15 fejlesztésből már 7 megvan, odafigyelj. Odafigyelsz. Szia láma, szia! Most vele nem tudunk foglalkozni. Ki kell menni a bolygóra. Hűha! Egy egész fogadóbizottság vár minket. Jó napot kívánunk! Peter. Okay. Just be cool. Let me handle these guys. Egyszer már elszöktünk innen, most visszajöttünk. Ilyen lebegés taktikát én is akarok tudni. Welcome, travelers. Üdvözlünk, üdvözlünk. Witness the fulfillment. The what now? The realization of the matriarch's promise. The beginning of a new world. One without death, or pain, or fear. You should know this. Weren't you vetted and cleared to land here? What? Dehogy nem. Itt kellett leszállnunk, megkaptuk engedélyt, hogy beszélsz. Something is wrong. These heretics must be stopped. Ajjaj, baj na, ez a baj. Nagyon baszó ability lett izének, Drexnek, nézzük meg mit tud. Aha, olyan, hogy átbasztak és mindenkit szétkúr. Ez a ability, úgyhogy próbáljuk ki. Nem ennek. Várj. Gyerünk! Rocky, te jössz! Ez nagyobb baszó képesség az. Jézusom! Everybody ransom, baby! Hát itt mindenki meghalt. Látom, bár egy millió képességpontjaink vannak, nem van 6, bazd meg. Jó, most mindenkinek megveszünk mindent. Jöhet ez. És jöhet ez. Várjál? Igen, ez teljes, és akkor még 1-3 pont kell nekünk, és akkor meg vagyunk, nem? Yes. Kárapó! Itt a áramot nem szeretik a fiúk. I am trying to destroy! They know how to keep up the pressure! The enemy proves persistent! Mi lett Gamorával, te jó istens? Throw that, Drax! Jött már Gamora. Let us resume at full force! Nagyon kell leszippadni? Nem, így nem ezt akartam. Gyere ide, fiam! Nagyon szép.
Na, első rossz dolgokon túl vagyunk. better pray their new world comes without death or pain or fear, because I'm gonna kill him for flarking up this spaceport. They have been very busy redecorating. Mit akarok leszippantani? Csávot akartam volna leszippantani a tetőről. A tetőcskéről. Cosmos Tower's shut down. That's because it's never been dark before. You do realize some of the guys shooting at us were nowhere security? Ez mi ez? Ja, hogy ez csak szöveg. Never was the Mutt's biggest Szövegecske. fan. We could have used the backup telepath. Cosmo is on their side. Getting to the Cortex could be a lot Na, harder. a lift. Ez veszélyes dolog, ez a lift ebben a játékban. Gyere, Groot. Or maybe they have one and Na, vajon elindulunk összesen lefelé? Nagyon jó. Rejoice, Rodent. No battle will be glorious. Kinda dreading what we're gonna see in the marketplace. The same thing we saw when we flew in. Yeah, but it'll be up close. Nowhere really stunk sometimes, but... So many of them. I thought most nobodies would have rejected the promise. Everyone wants something they can't have. Yeah, but these Gamorával crooks értünk egyet. suspicious of anyone. Yeah, I don't know, Rocket. Like Gamora said, everybody wants something. Így van, mindenki akar valamit. Seems to me most of them would give in. Megettük, sziasztok, hello! Ilyen piaci részeken vagyunk. Let's keep it down. Szia! Szia, Dursz! Bám! Tudod, nem szeretik áramot a fiúk. Ezen ökölharcon kéne javítani valamit. Hát ezt mondtam neked, baszki. Ezt mondtam neked, akár ezzel kezdtük a streamet, ahol leárazásokon, remélem a Battlefieldeket megvettétek már. A stream után mi lesz? Fogalmam sincsen. Pedig-se. More batteries the deeper we go. 100 units says they're tied to the fulfillment. Priest said that they were bringing... They can't raise the dead. Az biztos, hogy eszek, mert mindjárt éhen pusztulok. De gondolom nem erre voltak kíváncsi. Páncsi. A fal pusztul. I had a contact here. Rotations ago. You did? Was it Blurf? No. Miért nem megenni most? Maybe. Ez egy nagyon komoly kérdés ez most. Over here. Ide küldöm majd a hasonmásomat, ikertestvéremet, üljön be a székbe és streamelje helyette. Not really. There's a lot of debris in the way. There's no way through this wall. Na, azt kell megvennünk a Devot. Nyomathassuk majd multiba. What about the fanatics? I'll toast them if I see them. We're the only ones that can do this, right? Clear back here, Quill. Looks like you're gonna have to yank a chunk free from this side, though. Mehet, nem. Gamora, you should be able to get your sword in there now. Give me a boost. Oh, Scott! Not Mantlos. Look at her. This is personal, Quill. Don't leave me hanging. When we are done here, we will Na jó, és need most to ide tell földobta, és Erapsis most mi a about these faszom van? adventures. A what? They are the keepers of Catathian lore. This will be an epic tale. Aha. Oké, megvan. Csinálom utat nektek, fiúk. I know how much you love this dive. It was the one spot in this whole Flarkin galaxy where Azt a guy tudom, mennyire could feel szeretted a safe. búvárkodást. I mean, except for the bar brawls and the security raids Rejtegetik a and the Diablo bounty 4-et. hunters. Hát nekem már első volt, amit Right kidobottam. now Úgy. we've got to keep moving. A Diablo 4, a Lords of the Fallen, mert nem is tudom mi volt nekem ott a legelején. I've been thinking about what Warlock said. Hard. Yeah, what do we need the Golden Boy for anyways? We were doing fine without him. I was not fine. Magus was devouring my soul. Your memory is suspect. You know why we need Warlock to stop Magus's space magic Azaz, ritual? szükségünk van a varázslóra. We don't know Te elfoglaltál space helyet. magic. Yeah, because that ain't a real thing. Yeah, I'm not so sure anymore. Not after Gamora, légy szíves. Ahead. We must get ready. Köszi. Na várj, egy csuszi van. Used to be right here. Csúsza van itt erre. Church destroy it?
doubt it. The collector probably blasted out of here at the first sign of trouble. Before the first sign. Careful, Peter Quill. Guys, look down. It's an awful lot of light. You're thinking it's the full Flarkman, ain't you? But it could just be runoff from the cables. Hát igen, valahogy engem sem fogott meg a Diablo 4. They need a lot of juice. Perhaps this is how they powered their fleet to reach Lamentus. Maybe Raker's trying to reanimate the celestial head, bring it back to life. Na várj, de az milyen fejlesztés, hogy... És mit tartalmaz? Főleg úgy, hogy megvettem a DLC-t, és egyszerűen minden benne van. DLC-ket? Egy DLC van a Age of 4-hez, és az 13 euró, úgyhogy ez hülyeség. Úgyhogy én nem értem. Lehet kapsz valami skint, vagy tudja faszom. Skint a Age of Empires-be. Gyerünk Groot, segítsé? Vagy Drex, te is jó. Persze, menjék a morál először. Majd még utána. A szörnyű babák, oda nézzé! She's not garbage. Exkluzív profilok. Na hát, az megéri a 10 eurót. Behold the power of the light! Via Magnati! Hello! Szia! Te ki vagy? Itt van mindenkinek alja meg van kurva. Azaz, mi vagyunk azok, a galaxis őrzőjé, sziasztok! Gyerünk, Dirks! Gyerünk, Drex, ideges legyél! Dirks! Ja, hogy a borra való a szél, akkor neked nagyon tetszett a játék, értek mindent. Akkor annyi erőből, még hozzáraksz 3 vagy 4 eurót, és akkor megveheted a DLC-t, hogy megvegyed az összes civilizációt. És profilt majd szerzel magadnak a játékba, hogy jó vagy. Dirks, úristen, mi volt ez az öklös? Nagyon szép. Én is azért csodálkoztam, mert ugye a DLC-re konkrétan minden meg lesz. Meg ugye nincsenek ilyen mikrotranszakciók, hogy valami pontokat kapja vagy valami, hát a maximum a profilkép, hogy milyen profilképet legyen, de hát az teljesen értelmetlen. Figyelj ide! Messze itt van. Azaz, darálj szét! Álljál már meg, csöves! Ajjaj! És megint visszavette a pajzsát. Áú! Gyerünk, basszé, Drex! Azaz, nagyon szép! Nagyon jó!
Gyerünk most! Gyerünk! Nagyon jó! Te méres! Te fasz, hát öld már meg! Ezt nem hiszem el. Nem tudom, én nem ismerem Overwatch-ot, de ez a pisztolyos támadás nagyon szarabb úgy. Nagyon nem a én stílusomhoz való ez a pisztolyoskodás. Inkább Gamorával lennék. Samurai card, de szétbasznék mindenkit. Azaz, Gamora, gyerünk! Szedd szét! Nagyon jó! Ez az! Üsd, amíg bírod! Te amennyit lenné? Az igen. Amúgy az egy baszógép. You good? Never better. Yep, definitely not good. Gamora, wait, hold on a sec. Why? So more children can be sacrificed in the name of Raker's flagged up church. Of course not, just Gamorának agya elborult picit. Every minute we waste. We don't have time to breathe. I know Raker brings back bad memories. This isn't about Thanos. It's about Nikki and what men like Raker and Thanos do to girls like her. Like me. My sister. If I had just been better at protecting Nebula, maybe... Amúgy csoda, hogy a nővére még nem bukkant föl, nem? Az volt az a kopasz virs, nem? A nővére neki. Nebula's dead? Ezek volt itt a fejénél hülyeség. By who? Tell me, so I can find him and shake his Kratak in hand. Meghalt, vagy mit mondott? By me. Ja, hogy akkor ezért nem láttuk. Aha! You killed your sister? She is the one you saw in the Matriarch's promise. That's how I knew it was a lie. The Nebula I knew had been twisted into a hateful, vengeful monster thing. One who would never stop unless I stopped her. Berekedt a hangja Csórinak. So I did. A nagy sírásokba. I just never expected to survive. Why didn't you say something? It's not exactly a conversation starter. Hi, I'm Gamora. I murdered my sister. Can we be friends? Of course we can't. Ja, és láttam a izéket, ha valaki nem lenne meg How can you be friends with a monster? a Left 4 Dead 1-2, 97 centért meg lehet. 97 centért meg lehet venni ezt a játékot. A team I actually A is le van szállítva. kind of enjoyed being on. All things considered. Well, I hate Nebula, so I actually would have... What? I'm just saying it don't change nothing. Actually, it changes everything. Ja, hogy nem mennék Most arra. every woman in the Aha, galaxy just értem. admitted. Hát most lehet, hogy inkább Battlefieldeznék most, hogy már megvettem mind a kettőt. Nem tudom mi a fasz. Agesnék, lövöldöznék. I did not. You did. You said you were in love with us right after the part about killing your sister. I said I enjoyed your company. That is the Catathian definition of love. Like, I'll give you like. Can we just move on? De mehetünk That's about nyugodtan, all the persze. love fest I could take. Melyik BF? Hát nekem aztán már teljesen mindegy. Megvan mind a kettő. Pretty sure we're married now. This is excruciating. All right, I'm pretty sure we've all caught our A breath. testvérszednek is megvan Felixe? Valamelyik BF? Yes. Úristen, egy mega giga BF party este. Mekkora már? A baszó ability megtörtént. Gondolom ő nem szereti, mi? Gyerünk! Gyilkos! Úristen, mega gigavágások történnek itt, hölgyeim és uraim! Na, ez is egy ilyen 10-es geci, ami pont nekem nincsen.
Azt a nagyot, gyerünk, menjél! A rakéta üzemból! Lófasz életet, esetleg. Semmi baj. Én még mindjárt elpusztulok amúgy. Csak mondom. Hát akkor meg kell venni Steven-dik. Ja, hogy megvan neki. Ja, akkor semmi baj. Pedig már akartam mondani, hogy jó fiú leszek és elképzelem neki valamelyiket. Mert én ilyen vagyok, látod? Hűha! Öljétek már meg azt a csövest! Grú, gyerünk, fogd le! Azt mennyi élete van? Kéne ez a fűzebedítő nekem, mert ez így nagyon szar. Ja, hogy neki még van még egy élet, hát persze, hagyj a faszom vele. Hűha, ez bajos lesz. Ezt műsztelni kell legtöbbet amúgy. Ott van. De. Ja, hogy neked ahhoz csatolni kell, hogy Steam elindítod a játékot, akkor elindul a EA és mi? Ez kombó volt a javából. De Akersa, most kérdem én, most miért a BF3-ot akarod behúzni, amikor azban senki nem fog játszani veled? Azon még vannak szerverek? Ott működik a multi egyáltalán a BF3-ban? You know, I usually hated when that Cosmo spotlight would shine down on me, but now I kind of miss it. I did not know you were so sentimental. Almost drowning changes a guy. Én nem tudom, hogy játszottam a BF1 vagy BF5-tel, én nem is tudom melyikkel. Én azt régen nagyon éltem. Mert ott is már voltak olyan játékmódok, ugye nem? Hogy például volt egy csapat, és aztán így tovább kellett mindig menni. Az melyik BF-ben volt már benne, hogy így állandóan tovább kellett menni, és akkor a enemit kiszorítani. We should be prepared in case the Grand Unifier arrives. I'm more than ready. 5-ösbe? Na akkor azt kell játszanunk. Az a kurva jó játékmódok voltak, azokat szerettem. We keep saying bridge, and it's starting to sound like a made-up word. All words are made up. Bam ba da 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 ba da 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 da. Drax, I have been eager to topple something over. Dursz. A BF4-re arra emlékszek, ott a pályák is megvannak amúgy. Hogy milyen pályák. A BF3 nekem az teljesen kimaradt életemben. Na, akkor 5-ös kell. 5-ös. Elgiftelem Szoginak is a Battlefieldet. A Szogi testvérsznek. Jó napot kívánok, mi az erőfal itt? Szia! Van valami nagy kábel, ami jönsz. De fog eljönni? Hát ez a másik kérdés. Először azért megkérdem tőle. Lehet meg is van neki. Ha lehet, hogy már nem fog idő, mert ilyenkor már itt szokott lenni Szogi, nem? Ha ráérsz. Ha nem jönne, akkor megkapja azt a kódot valaki, aki jönne. Ennyi egész. Guardians of the Galaxy. Szóval paszkalap. The matriarch has chosen to enact the fulfillment from this station. Úgy, mint a Monopoly-val. A kódodat megkapta Akersa. She is the light. Mondjuk Akersa, így van.
Kinda hard to be the light with that dark monster thingy inside of her. Blasphemy! You may have rejected her promise. Na akkor kezdjétek el letölteni, én nekem gyorsan lejön. Turns you from death's Battlefield cold clutches. Mondjuk nekem sincs helyem, úgyhogy nem tudom, hogy milyen helyet kéne kiszednem. Tesódnak meg mondd meg, hogy csinálj egy új IE kontot. Köljönni a BF5-re. Hallgatlak, Ferike. Form is fleeting, but the foundation remains forever. Now cease this stubborn senselessness, before it reaps a ruinous reward. Ruinous. Azt a kurva, egy isteni csata! Bocsi! De akkor mit tudom én, elgítanám neki újra. Érted? Erről beszélek. És akkor lesz egy új játékódja, ami nincs kitiltva. Azt a csöves kukoriszát kell megbaszni? Az nagyon szép. Gyerünk, gyerünk, gyerünk. Bum! A fejbe. Okay, we gotta get to that elevator. Busted up the bridge. It's a breathing room, Groot. Well, you're a big target, that's why. Mindegy, én nem fogok ezzel szenvedni, hogy ki mivel játszik, vagy ki hova akar jönni. Vagy minden este beírok a izébe, a csoportunkba, ahol nagyon sok a interakció. Hogy mivel játszok, aki akar az jön, aki nem és telop. Ez lesz a megoldása ennek a történetnek. Hogy átcsúsztam, Jézusom! Reggel -3 fok, az nagyon szexi. Nagyon szexi a -3 fok. Ki ez a srác? Nézd meg a csöveseket. Ott mennek a nagy isteni harcok. Gyere ide, fiú! Szia! Te is ide akarsz jönni? Jó napot! Mi volt az a időrúgás? Componations. De oda ugorjál! Semmi baj. Megálltunk a csöveket. Amúgy régen, még amikor ilyen nagyon szar PC volt egy olyan játék, hogy Hihetetlen Család, emlékeztek rá? Mennyit nyomtam én azt. Mit mondod, Gamora? Nem tudom, Gamora. Elvágta, jó. Lob it at him, big guy! Hold on, Nicky! We're coming! Nagyon szép. Dirsz! They're not Nova anymore, Peter.
mindenkit nagyon vágtam egy pofonja. Na, még mindig vannak pöcsfejek. És csak jönnek, csak jönnek, csak jönnek. Itt rakétatámadás fog jönni. Gyerünk! Úristen, mi van itt? Megint van egy ilyen pöcsfej. Egy fagyasztás kell neki. Csak az a baj, kifagytak. Álljál már meg! Jaj, benyomtam a ultit, geci. Szóval semmi baj. Most, hogy már benyomtam a ultit, és most már itt vagyunk. Akkor most mindenki szedje össze magát, oké? Lehet, hogy más csak ez az utolsó enemy van és vége a csatának, de semmi baj, nyugodjatok meg, legalább most picit megbeszéljük a dolgokat. Mindenkit kiírunk, oké? Nincsen, nem hagyjuk senkit éve. Maradjatok, koncentráltok, és ennél még csodásabb lesz a érzés. Amely ez a ulti nem ér sokat amúgy, de jól néz ki legalább. Ezt egy pöcs kell megölni csak. Dursz neki a főnek, az nagyon jó. Gyerünk, szedd szét! Mi a fasz? Halhatatlan ember, nézd meg! Ott is van! Ez véletlenül benyomtam úgy. Oh yeah, that was great, right in the butt. Did you see the look on his face? It was all like, láttad az arcán egészen? Király alcsó. Hogy gúnyol is? Hol van isteni hal? Itt vannak, Megfagyasztottam a fejét neki. Te csöves, mit csinálsz? Istensz. Nagyon szép. Úgy elszállok, mint a pecske. Angyalom ragyogón, szeretem a bort. Úr! Soldiers are deadlier than the local security. Dursz! Stay away from the edges. I'll lay down some cover fire to get you across. Nem fog leszedni onnan. Well, you're a big target, that's why. Running and gunning on rooftops. Így is jó. Ezt nem akartam. Ezek a nagy véletlenek voltak most. Lehet a bomba. Micsoda. I'll make this look good! Is van. Finally,
I think they're giving up. Just in time, because we're not getting back on that bridge. I know where we are. There's a road nearby that intersects the main bridge to Cosmos. Where? It should Na és most merre, fiúk, lányok? Merre van a right út? below us. Erre? Eje? Vagy nem? No. No. Mit nézel itt, fiam? Must suck to be a celestial head, just floating around the edge of the universe's stuck toilet. Jó, inkább azt találjátok ki, hogy hova kell venni, de beszélj. Másik oldalra kell kerülnünk. Would under suffice? De hogy? Aha! Ezt hogyan tágítsuk ki ezt a lukat? Drax, buddy, let's make a hole. Köszi! That's one way down. The best way. Look, they're still at it. Our guy seems to be winning. Drax kitágította. Groot thinks we'll be nowhere royalty once we save it. Hallod, Groot, lehet, Assuming they don't nem? blame us for the Grand Unicorn, and the brainwashing cult, and the Magus World Destroyer thing. You know what? Maybe we should avoid nowhere for a while. Szerintem Grootnak kéne az hidat csinálni, csak most még Anyone pofáznak. see a way across? Yeah, we can't do nothing with that sign in the way, Quill. Ezt mondom én. Always knew nowhere would get raided, but not like this. Szavaz, Butcher, köszi. Köszi. A They lyukat. do have Nova Corps converts in their forces, so you weren't Nem vettem completely észre, wrong. köszi. Cosmo, he must have Fejből bribed vágod so ezt a many gémet, people vagy to mi? keep this place fun. De várj, ez csak egy izé. Ez csak egy skins. Ó. Hátad mögött egy lyux. Valahogy oda kéne átjönni, nem? Menni. De nem akarok beadni semmi szart. Semmi lehetőséget, úgyhogy itt valahogy, hogy oldjuk ezt meg. Battle must have been tremendous. Is any of this structurally sound? Something tells me it never was. Yep, that's part of Nowhere's charm. Kelj át, mit tudok kicsoda? Kelj át! Mondd, hogy nem az én hibám. Na most már jó. Like we need another reminder to buy Calyx cream. Most már minden fasza, fiszi. Oh, you gotta be fucking Hopp, kidding ott van egy me. kis résecske. You gonna make us a bridge or what? Who cares if he didn't ask? This ain't no time to be polite, you big stump. What's so special about Goldie anyway? Yeah, he's strong. But what good is strong against ridiculous, unrelenting firepower? We're so close. Ja, micsoda? Ezt gondolom át kéne ütni, nem? Ezt a Lucast. Don't suppose Groot knows another side route. If I could just get to the other side, I could hack that thing and drop the bridge. Meg tudjuk oldani. You can get to the other side. We can get to the other Így side. van, át tudunk juttatni. Throw me. What? Na ez az! Throw me. Már saját maga mondja, hogy dobjuk. To huck me across. Are you kidding? After the fit you threw last time? This ain't like the last time. You all... I trust you guys. Aha! Leave this to me! Totál megváltozott mordája, de nézd. Így is meg lehet oldani, semmi baj. Valued member of this team. A tool to be thrown about. Nézzük, hogy tiszta szerelmesen lettek ezek egymásba. And what's really gonna happen if we can't stop it? Cosmo Tower. Gonna be Aha. dead people coming back, holding hands and wagging Jézusom. tails, that's for sure. No, more likely Magus will use the ritual's power to drain the life energies of all in attendance. Lehetünk. And not just the ones attending. Azt hittem fölfelé megyünk. Everyone. Everywhere. Why else pick this place? The Cortex can reach any corner of the galaxy. Oh yeah, definitely a doomsday scenario. It is not definite. Nem csak már annyi mindenen átmentünk így Dumb are együtt, these Flartnards to hogy már even fall for ilyen this szerelmesek Flartnant lettek egymásba. garbage. Holy faith! Barátok All that lettek. light isn't leading to the Cortex. Egy It barát. is the Cortex. How could that mutt let this happen? Fáj a Looks sex. like you'll get to ask him yourself. This isn't Emmanuel. Nézd meg, elkapták Cosmót, aki páncéllal védi magát. Got to get down there. Don't count him out just yet. I've seen him get out of worse scrapes.
The beast is being exposed to the promise. Groot, gyerünk! Szedd szét! Away from my dog! Mehet a ulti, fiúk! Do your thing, Gamora! Bust out the smart ball! Gyerünk, Dara! Nagyon szép! Ugye meghalok a faszomban, semmi baj. Gyorsan életeket szedd össze. How many times have I saved your butt now? Thanks, buddy! Man, that giant robot can take a lot of pain! De jó volt az első. Azt a pöcs kell leszedni onnan. Nincs életem, felejts el minden. Jó szép. Remélem, hogy streamen a letöltés olyan, mint PSN, hogy nem kell megvárni, míg letöltés repülem, kikapcsolatom a gépet és van. Biztos nem. Hogyan tölti le neked a játékot, hogyha nincs felkapcsolva a gép? Hova tölti le? Mondd nekem, testvér. Legalábbis szerintem nem, de aztán ki tudja. Vártak, mert nagyon a problémában vagyunk. Pusztuljatok ti meg már! Ezek igen nagy gecik. Ne! És komolyan meghaltam. Gamora, álljál föl, fiam! Ha meg... Azaz megyek! Ó, csórikózom oda, ezt is elkapták már lila a szeme. Ott folytatja, majd ahol abba hagyta meg. Ja, így igen. Így biztosan. Azt tuti. Legalábbis én úgy tudom. Így van, a letöltés megszakítod, szóval nyomsz egy pause gombot, és akkor megáll a letöltés, ezt onnan folytatod. Én azt hittem olyan, hogyha úgy kikapcsolod a gépet, akkor... Fú, most nekem is elő kell majd ásnom 100 gigát a gépemet, de nem tudom hogyan, majd megoldjuk. Nyugi haver, barátok vagyunk. Easy, bud. Friends, remember? Én vagyok az, Peter Quill, így van. Ül, fekszik. Hozd a labdát vissza. A orosz kutya. Megszállták ezt is. A istenek. Hogy szarik ebbe a ruhába? Ezt mondjátok meg nekem. Le van védve a luka? Blue sky and cars to chase. Cosmo is big. Doma, how you say? Home. He's talking about Earth. Smell of fresh grass. Feeling of dirt between paws. No psychic burden, just walkies for going. And the ball for fetching. Mi mit kezdtél el letölteni a Kersa? Nowhere is your home. Right here and now. Nowhere is nothing. Dead heads, mind for scrap.
way more than that. This place Ez a is hely special. különleges. Így van, te vagy. I met you mean I saved your bark then? Yeah, we met here. Diablo 4-et. Nowhere Az was igen. first place since Earth. Cosmo not feel like stray dog. First time, Cosmo forget what was lost. This place is a haven for misfits like us. Like you. It's home. Earth is just some rock where you were born. It's not about rock. It's about what Cosmo had on rock. Gyerünk, Cosmo, szedd be össze magad. Foot of bed for sleeping, belly for rubbing. A dörzsölése. With name. You miss being someone's property? Cosmo not property. Belong to family. Then one day, family gone. Men in suits send Cosmo into space. Cosmo searched many dog years for those he lost. But yet. De nyet. Had owners. It sounds like they gave you up. What about your puppies, Cosmo? They're your family. Cosmo young or? They're here, man. And they're counting on you. For love. Jó, de az nem örökké ingyenes. Érted? De ha ma megveszed, akkor a tiéd. Call for Cosmo to heal. Must be loyal. Those pups actually need you. Be loyal to them. Don't abandon them in space the way you were. Cosmo would never. But you have. Na gyerünk, Cosmo, szedd be össze magad. Hát szét Needing your help right now. állunk itt már magunkat. Come on, Cosmo, you gotta know this doesn't smell right. Ennek nincsen jó szaga, azt mondja. Piotr Quill is right. Cosmo human have no smell. They are wicked perversions. You must bite them with all your might. Be gone! Cosmo! Várjál, a Forbidden West az melyik? Az a első Horizon? Nowhere is Cosmo home be. His pups, his family will protect at all costs. Kettes? Sick 'em, boy! A kettesbe rakták ingyenesbe. Az még a mai napig le van töltve a PSM-en amúgy. Még egyszer nem kapcsoltam be. Ezt meg egyszer nem játszottam. Az egy első PlayStation exkluzív, amivel nem játszottam szerintem. Így a újak közül. Az így elmaradt. Ja, meg most a izé is, ugye a új pókember. Alright, I still got access codes from when me and Groot were on vacation. Szivarsz. De hogy állsz a izével? Battlefield-et te? Mit szólsz hozzá? 3,99-ért meg lehet venni a Steelbot. Cosmo changed the codes. I guess so. Alright, people, let's find another way through. Rendben, emberek, találjunk egy másik utat, oké? Perhaps you entered the code incorrectly. Aha, látom is, hogy mi van. With those sausage fingers? Of course you have. Most arra, vagy erre? Vagy erre? Fillért nem adok azért a szarért. De miért? Nem is szar! Ne legyél már ilyen. Drax, how do you keep from breaking your hands smashing through everything? Catathian bone density. But you don't even have Most cuts on vettem your meg mind a knuckles. kettőt. Egyest is, meg ötöst is. Groot's right. Nem a 2042-ért. Everything was nice and crumbly even before the church shot everything to hell. Azt mondja, részvétem még. Szivarsz máma totál negatív ez a fiú. Negatív Szivarsz. Úgy látszik, játszatok egyedül ezzel a Battlefield-del, bazd meg. Na, megkérjük Szogit. I support the small one's plan. Na, mi van most? Faszom. Azt mondta ki... Hát próbálom megtalálni a helyet, hagyjál már. Aha! Ott is van. Gyerünk, Drex. Ez a tiéd? An intriguing texture. I fear I will regret this. Azaz mehetünk. The way the church spreads their faith tech everywhere. Szívjál, azaz. Szívjál öcski. Szavasz Kendo. Te hogy állsz a Battlefield-es, Kendo testvér? Hát csak úgy mondom, hogy én megvettem a 1-es meg 5-öst és 3,99-ére árulják a Steam-en most. Úgyhogy szeretnék vele játszani.
earthquake? Unlikely. We are not on Earth. Whatever they're doing, I think it just took it to the next Jó, level. akkor meg van oldva. Nagyon jó, Skendo. Azt nem vettem meg a 2000, az viszont nem tetszett. Ez nem tetszett, abban a bétában játszottam, az nem jött nekem. They're standing on top of the most valuable resource in the galaxy. The ritual must be starting soon. Good question, bud. How do we know we can even stop something this powerful? Lecsúszantam. Probably a question for the bug lady. When he was in his promise, Drax said Magus was eating my soul. And anything that eats can die, right? That don't sound too scientific. We wish to poison its food supply. We're the food supply, so no. Meg van az a játék, az a Devor, az a Lavor Devor, vagy mi a faszom cím van, Devor. Azt nem akarjátok játszani? Azt hiszem az 4 személyes. Guardian of Galaxy, Cosmo is owing Bolshoi dead. Welcome back! Hey, we've got an army of church dudes between us and the Cortex. You coming? Yeah. Cosmo is Hát jó útit kéne nyomni, de nincs. Where his pups are hiding. Without power, nowhere is being lost. Ezt a pösfejet kéne szétkúrni. Az nagyon szép. Dér, dursz. Ne pajzsoljál. Davaj Drex, szedd szét. Nagyon jó. Fancy pants Nova Corps armor, I swear! You're welcome! I can always count on you tomorrow! Titanfallnak a sztori része nekem is kurvára tetszett. Well executed! His end draws near! What's down that giant brain drain? Perhaps Mi van meg, Skendo, a Lavor vagy a Titanfall? A Titanfall nem a sztori miatt jó leginkább? Na, én meg úgy érzem, hogy pont a sztori a kurva jó a Titanfallnak, azt én kurvára élveztem. A multi az már annyira nem érdekel. Do not relent! The electrical wizard stumbles! What's next, Peter? I will enjoy this! Nézd meg ezt a csöves, bazd meg! Bám. Nagyon-nagyon különböző emberek vannak itt a cseten. Még a játék stílusban is. Dűrsz. Ezért jó, hogy minden fajta játékkal játszok. Mindenkit ki tudok elégíteni, érted? Egyszer valamikor igen. That's a lot of brain powder. Yeah, that stuff will turn your airway to sludge. Gray lungs, they call it. Good thing I've got my mask. Na, megöltünk mindenkit. Them particles are so fine, they're already seeping right in. You probably already got the gray lung. Lungs are already gray. And you know that I have seen. Téged nem akarlak, Felix, te kielégíted magadat is. Így van, mindenkit kielégítek. Brain chunks stuck between the ridges of my boots. Oké. As do I. Like somebody's Drex, fog meg ezt, légy szíves. Így, és ezt ide rakjuk el. Helyezd ide. Oda néz, hogy gyűjt. Hozd azt a piros szart, légy szíves, mert sietni kéne. The very best, like no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, it's you and me. I know it's my destiny. Oh,
szépen köszönöm, Szivarsz. Nagyon szépen köszi, nagyon király vagy. Úgy beszartam, hogy a balherém is összeugrott most hirtelen. Nagyon szépen köszi, köszönöm. He wants to know what could have decapitated a Celestial. Likely it was an exceptionally large blade. Nekem is tetszik ez a zene. So they just up and left all this once they discovered. Csak ez ahogy elindul. If by up and left you mean that mutt went barking mad and booted everyone out, then yup. Hey Groot, think you can get me up there? Right about there. This seems impertinent to our task. I want to get a look from up high. Scoping. It's the brains. Goes sour if it sits too long. De lehet amúgy. It's like metal and I don't know, something else. Az a hang, amikor mondom, hogy What's that? Jó napot kívánok! Vagyis nem is tudom, hogyan van, amikor antibásisan beszélek. Belenézhetek a bukszájába? Na, az is én vagyok, az a saját alertom. Kisasszony, ez az. Kisasszony! I've been thinking. Yeah, the nobodies look out for themselves, but they're also paranoid. That's an understatement. So maybe at the first sign of trouble, some of them jumped in their ships and got out. Underestimate their greed. Promises power and eternal life. Oh, tremors have intensified. That's one way of putting it. It is an accurate statement. Well, it don't help none. For all we know, that thing's about to blow. Oh. Na, szóval mit beszéltünk a laborral kapcsolatban, srácok? A Devorral? Fú, de nehéz veletek ezt megbeszélni ezeket a dolgokat amúgy. Archivarius, szia! Neked is kell leveset. There's plenty of brain tissue to go around. My baby. Minor hiccup we need to consider. How do we even shut down the cortex now that it's all supercharged? Yeah, there ain't gonna be an easy off button on that thing. Any chance you can hack it? We ain't talking about some junky appliance. The cortex isn't the problem here. It's the Flarknards who've hijacked it. We take them down, and the cortex is just a machine with nobody at the wheel. You know there is a wheel. I saw no wheel. Én sem láttam Skendot, most nem is néztem, hogy van the idea of just leaving that thing powered up with church scud. We should focus on them faith conduits. I'm betting they all route through the same junction. That's gonna be the weakness. Közeledünk, és az isteni harcnak vége van már, vagy mindig nincs, vagy mindig bunyóznak. Az az üssed! Köt barlangóta? Az igen. Az igaz. Nani? Meg fogunk halni! Lehet utizni kéne. Srácok, összehívó van. Mindenki csatlakozzon most hozzá, mert meg kell beszélnünk itt a tényállásokat, hogy mi a helyzet. Oké? Figyeljetek, kurva kevés életem van, mindjárt meghalok a faszomba. Úgyhogy mindenkitől azt várom, hogy basszátok szét erre, mint egy-kettő, és ne szórakozzunk itt velük, oké? Haladjunk, mert mindjárt vége a streamnek, és eddig meg kell csinálnunk ezt a részt. Úgyhogy gyerünk, ne féljetek, jövünk itt az erősek, nem ők, oké? Gyerünk! No, I mean, we've got more power and speed than these goons, so there's no need to be afraid of them. Who's with me? You are supposed to help. Why? No, mehet. Aggression is often the best protection. Getting real sick of these skiffs bringing more goons. These Flarknards cheat. Dursz! Ennyi! Ennyi volt, bazdmeg, hogy itt fölkészítem itt a nagy harcokra. Ezért elnyomtam a ultit. Na bazd meg a csöves kukorica. Have any choice? They shoot, we shoot. Over here. Hát csak túl rövid, ja. Climbing brains again. Gotta get across that gap first. Gyerünk, Groot, csináld nekem a utat. Groot, let's make a bridge of our own. Just watch out for quakes.
Man, I really hope Warlock makes it to the finish line. No, Goldie ain't counting on us. To him, we're just a bunch of scuts soiling his fancy boots. Mi csak egy lakásszarházi vagyunk, azt mondja. A menyétke. Öcsém, láttátok azt a menyét bukfencet, amit csinált? Menyét bukfenc. Szépen lassaz. And the bug lady. Our plan requires a great many people. Who said saving the galaxy would be easy? After kicking Raker's butt, I wouldn't be surprised if Warlock finds us. Ott mennek a nagy isteni behatások. We'll have the Cortex by then. It's just a hop, skip, and a jump back to Lamentus. Careful, gets a little. Whoa! Na, mi volt ez a bazd meg? Gyerünk, buli van! Úristen! Durr! Egy kis tökütés! Quill's killing movie pops now. Music to my ears. Need some breathing room, Groot! Take heed! I'm ready. Just find me an opening. I'm ready. Akkor gyerünk, menjél! Ha ready vagy. Don't forget, we're a team! Coordinate! Give me a target and I'll cut it down! I got all these toys I'm just dying to use! Wizard, please stand before your temple gates! Come out and die! That was awesome! Can't tell if they feel pain, but I know when they feel dead. Destroy! We see Raker in there. He's mine. Don't be mad if I accidentally... Az nagyon szép közös támadás volt. Way to knock some sense into him. Na itt van ez a pöcsfej. Te hiányoztál neki most. Gyorsan a raketet híláig fel. Nézd meg, kik jönnek, úristen! Szavaztok, buzik! Azaz mindenki nagyon kapta, nagyon szép. Most jön a rocket. Az, hogy mennyi ereje van ennek a pöcsnek. Vagyis volt egy... Ne! Ez ki a geci ez? Ez nem a Anti bácsi hakera? Aztán most töltöm a dologba, hogy... Ez a... De nem van, nem? Az ugye? Let's see those branches! Light them up, Rocket! Whole lot of pain coming your way! It's all you, Gamora! This guy really feels it! Gyerünk, Dúdursz! Ennek dupla élete van ennek a csöves. Áu! Once we get inside, I'm on Raker!
Engedd el Drexet, faszopó! Az meg mennyi élet. Erre én ultim kell amúgy. Au. Akkor is más lehetőség, gyerünk! De ennyi. Engedd már, Drex! Nagyobb fasza. Egy kéz vírus. That giant robot can take a lot of pain. We need to focus on taking it down. Ott is van. Nagyon szép. A dupla tüdőrúgás a legnagyobb támadása nekem. Now the true battle begins. Everyone ready? Game face is on. És rendesen hallom a szöveget. Egy pivacsort ivott épp a vízből. De 8 elájult azonnal a 10-ből. A maradék 2 néhányat még lépett. Az is hamar az iszapba belépett. Nem így van? Na bazd meg, ezt tud teszem. Gyerünk haladási az. Ta-da-da-da! Everyone quiet. What did they do to the Cortex? Nikki! They strapped her to their floating machine, Nikki. And they're making the hand direct all the galaxy's faith energy right into it. Fulfillment has begun. We gotta get her out of there. But how? Free the hand and they lose power. I count 4 cables. Let's pull them out. Hát ez úgy néz ki most, hogy egy boss fight lesz. Jó napot! Sziasztok, hello! Szia! Azt a pöcsfejet kéne megölni, ezt a varázslót, geci. Gyerünk, Rocket, eljössz! Daráci! Azaz! Rex! Kap szét a kis gecit! The witch doctor elevates our challenge in combat. Yeah, the sooner that guy's ready. Ki kell húzni a kábelt. Tudják, húzom. Beszélgettem a Besenyői Pista bácsival és megmondta a véleményem. Indulok már kihúzni a kábeleket, várják. Nem tudom hogyan. Rögsz a buszon? Olyan van, mint Joker. És hogyan húzzam ki azokat a szarokat? When possible, circumvent electrical hazards. Húzzad, gyerünk! Nagyon szép. Egy kábel mínusz. Zsugorodott a kis pöcs. Hogyan tudok oda fölvenni, vagy ide, vagy oda-oda? Ezt a lehetőséget itt még nem látom. Ne! Passz meg! Ne, csöves. Nyomtam a betűt. Ezt
nem lehet elmozdítani minden, de hogy megyek oda akkor föl? Mindjárt meg fogok éhalni. Már látom. Kettő mínusz. Megjöttek a legények. Szia! Így is lehet. Három mínusz. Micsoda? Satisfactory. Az mi az? Mi az, Ranész? Na. Jó, ulti. Na, bazd meg, nem ezt akart. Micsoda? Ulti van. A Margit. Üvöld belőled a szádba szorult féreg. A normális. A vég közeleg a vég, csak te kell... Oké? Okay, listen. Open world gyárépítős. Na majd megnézem stream után. Most én is beszabadulok. Stream után a Steamre. És még tuti veszek valamiket. Maxos élet, nagyon szép. Azt mondjátok, olyan jó az a game. Open world, skip környezet. Na, kíváncsi vagyok. Megnézem majd. All the more reason to kill him first. Get on the floater! He's fixing up the other! You can't do that without a hand. Here we go! Oh no! I might need some help. Gyerünk, Y-t! Húzzad! Gyerünk, Gabara, adj hozzá te is! Ott is az. Na, Niki! Magadhoz tész még már, vagy mi lesz veled? Tik a szem nélküliek. It's okay, I got you. Hát még mindig nem vagyunk jóba. Why do you insist on ruining everything? If you won't join me, then just stay away. This is why I don't have kids. Nikki, this isn't gonna end how you think. Says who? You? Ez az, ami nincsenek gyerekeim. I saw what you did. You should want to take it back.